benned van minden reményünk, Alan. Почему не работает завод Новой Сибири? Кто за это ответственный? Я вас спрашиваю! Болваны! Дураки! Ezért hozta márvány a fáj a fejed. Кто несет Márvány a fejed. ответственности? Üvölt, és nekem... Értem. Я хочу, чтобы ты рассказал мне все, что ты знаешь о ядерной бомбе. Mondjon el Stalin elvtársnak mindent, amit csak tud az atombombáról. Aha, értem már. Jó, persze. Miért ne? De kaphatok előbb egy pohárka italt? Да почему бы и нет? Но можно ли сначала выпить? Хорошо, выпьем по стаканчику. И тогда мне все расскажешь. Aha. Mit mondott? Kalasnyikov? Nem értem. Egy vodka. De aztán mindent szépen elmond. Aha, ezt már szeretem. Jó. Танцуй, иди танцуй! Nem akarok. Adjon már egy agresszor. Pont, mint a Frankót hallana. Франко? Фашист?